Kedves betegek! A Vesevilág napja alkalmából szólok most önökhöz. A világon minden 10. felnőtt krónikus vesebetegséggel él, ők mintegy 840 millióan vannak, közülük 1,5 millióan Magyarországon élnek. Nagy részük nem tud a betegségéről, mert sokszor nem okoz tüneteket, másrészt nagyon sokszor nem történik olyan laborvizsgálat, amiből ez kiderülhetne. Pedig érdemes korán ismerni a betegséget, részben azért, mert kezeletlenül évek, évtizedek alatt dialízis kezelésig vezethet. Másrészt azért is fontos tudni róla, mert egyéb más betegségek, szív-érrendszeri betegségek, infarktus, stroke és a tumoros betegségek fokozott rizikójával jár. Ha időben diagnosztizáljuk, akkor az esetek egy részében lehetőség van arra, hogy a pontos oka kiderüljön és kezelésre kerüljön, de a legtöbb esetben gyógyszeresen lassítani tudjuk a GFR romlását, stabilizálni tudjuk a vesebetegséget, és ezzel akár hosszú évekkel kitolható a dialízis kezdés. Ehhez önöknek egy laborvizsgálatra van szükségük, egy vérvételre az eGFR nevű vesefunkciós érték irányába, illetve egy reggeli vizeletvizsgálatra fehérjemérés céljából. Kérem, hogy induljanak el ezen az úton, hogy betegségük minél korábban felismerésre kerüljen, és hogy kezelhető legyen.